Kellemes nyári estét kívánok mindenkinek, tudják, ha péntek, akkor nápolyi. Ezúttal is számos érdekes programmal vártuk Önöket, egyebek mellett folytatódik Takarékossági Percek című blokkunk, hallhatunk és láthatunk is a múlt hétvégi bornapokról összefoglalót, betekintést adunk az Ájri Mafia koncertjében, és meginvitáljuk Önöket a Mátra 115 közösségi teljesítménytúrára is. Előtte azonban berzés diákok és tanárok a vendégeim, akikkel a modellvezérlésről fogunk beszélgetni, tehát érdemes ma is velünk tartani, és már is köszöntöm első vendégeimet, Szőlősi Gábort, a Berzenagy János Gimnázium informatika, fizika és matematika tanárát. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! És hát a fiúkat próbálom sorban mondani, itt van velünk Balog Bálint, Hangyál Péter, Kerek Dominik, Havellant Gergő, és a háttérben Őzse Levente. Sziasztok, jó estét! Jó estét! Tehát a modellvezérlés fedélzeti számítógéppel, okostelefon irányítással című pályázatra nyertesként pályáztak, és hát el is hozták ezeket a dolgokat, megnyerték ezt a pályázatot. Egy kicsit beszéljünk erről a pályázatról, miről szólt ez pontosan, illetve miért pályázott, tanár úr? Hát ez egy tehetségcentrikus pályázat, tehát kifejezetten olyan dolgokra lehetett pályázni, ami a tanórai kereteken kívül egy kicsit tovább visz és érdekesebb témába a természettudomány, technika, informatika témakörben, és nekem volt egy kipróbált ötletem, ez a modellvezérlés, és úgy gondoltam, hogy van egy olyan réteg a Berzében, akik szívesen részt vennének ebben a pályázatban. És hát nem is kicsi ez a réteg, már itt ülnek egy páran azért körülöttünk. Itt láthatunk csodaszép autókat, viszont aki esetleg még nem érti, hogy miről van pontosan szó, akkor annak mondjuk el, hogy itt miért vannak az autók, mit tudunk velük csinálni. Hát ez egy elektromos automodell, ami 4 kerék meghajtásos, 1:10 arányú, tehát elég nagyméretű és látványos. És hát a gyári vezérlőjét használva természetesen egy játékszernek tekinthető, kicsit vagy nagyobbaknak. Minden esetre mi azt tettük, hogy kivettük ezt a gyári vezérlőt, és beültettünk egy számítógépet, egy fedélzeti számítógépet, amit egy okostelefonnal irányítunk, illetve programokat írunk rá, és azokat futtatjuk. Tehát önállóan végrehajtott tevékenységeket tud ez a modell így elvégezni. Itt már az interjú előtt ugye tanár úr említette, hogy előre be lehet programozni, hogy mondjuk beparkoljon egy bizonyos helyre ez az autó. Fiúk, most hozzátok fordulok, hogyan kell egy ilyen programot megírni? Nehéz? Ez azért elég fiatalok vagytok, nem kell ez valamilyen előképzettség? Hát tulajdonképpen informatika órán azért tanultunk valami alapokat, hogy egy ilyen programokat hogyan kell felépíteni logikailag. Ez hát tanár úr által meghatározott parancsorokkal sikerült megírni ezeknek az autóknak a pályát, amit be kéne járnia. És tulajdonképpen ezzel igazából annyira nem bizonyult nehéznek tanár úr segítségével, de így fejből megírni azért nem egy egyszerű dolog. Mi volt az első gondolatotok, amikor tanár úr említette, hogy nyert egy ilyen pályázaton, és hát szombatonként ilyen fantasztikus dolgokat csinálhattok? Egyből rákaptatok, örültetek neki? Én kicsit később csatlakoztam a csoporthoz, de mivel hogy elektronikában érdeklődöm, így nagyon örültem a lehetőségnek, hogy megismerhettem ezt a Málna PC-t. Régebb óta is foglalkoztatott, de egyedül nem mertem belevágni. De így a tanár úr segítségével a foglalkozásokon megtanultuk az alapokat, így örültem a lehetőségnek. Tanár úr, hogyan indult ez az egész, amikor mondjuk az első órára összehívta a diákokat, akkor mi volt az első feladat, illetve mi volt az, amit a pályázatban vállaltak? Hát a nulladik feladat az volt, hogy előtte azért megkérdeztem, ha lenne ilyen és nyernénk, akkor szeretnének eljönni, és hát volt egy induló mag, aki kicsit közben változott, voltak, akik elmentek, más elfogadtak, más tevékenységekben vettek részt, túl terheltek voltak, és van, aki csatlakozott, de megbeszéltem, hogy hát egy ilyen több dolog is van benne, elektronikai is, programozás is, és mind olyan dolgok, amiket az órán nincs időnk, és nincs lehetőségünk beszélni róla. Mi az, amit a pályázatban vállaltak, mi az, amit véghez vittek? Azt vállaltuk, hogy egy ilyen modellen programokat
egy ilyen modernre programokat írunk, elkészítünk egy elektronikát, ami kiváltja a gyári irányítást, és egy bemutató keretében az iskola közösségnek ezt mind meg tudjuk mutatni, hogy mire jutottunk és milyen lehetőségek vannak. Ugye május 19-én be is mutatták ezt. Milyen volt a vízhang? Fiúk, ti hallottatok-e valamilyen vízhangot, hogy hogyan tetszett ez a diáktársaitoknak? Hát visszajelzéseket kaptunk egy párat, azt mondták, hogy igazából tetszett neki, megmondták, hogy azért ez elég nagy dolog, hogy ilyet tudtunk csinálni, de azt mondták, hogy az előadásmódunk viszont egy kicsit száraz volt, de egyébként meg azt mondták, hogy tetszett nekik, érdekes volt. Közben egyébként a nézők pont láthatták is azt, hogy telefonnal lehet irányítani ezeket az autókat. Tanár úr milyen célokat fogalmazott meg innentől kezdve, hogyha ezen már túl vannak, akkor innentől kezdve már a földet meghódították, most jöhet a víz és a levegő, tehát helikopterekkel, hajókkal folytatják? Hát lehet róla szó. Mi is úgy gondoltuk, hogy kezdetben is az volt a felvetés, hogy miért nem drónokat irányítunk, hogy milyen látványos a levegőben, de hát úgy gondoltam, hogy egy kicsit ez kezdésnek még sok, meg technikailag is kicsit nehezen megvalósítani a súly miatt, mert az a számítógépnek is van súlya, azért, ami megterhelné, ezt még nem próbáltam ki. Tehát még, lehet a következő, ha esetleg pályázunk, akkor ilyen. Azért én úgy gondolom, hogy ez tényleg fiataloknak és idősebbeknek is remek szórakozási lehetőséget jelenthet. A pedagógus társak mit szóltak ehhez? Ők is ki akarták próbálni, meg akarták figyelni, hogy hogyan működik ez? Érdekelte őket is? Igen, ugye, ha bemutatót nézzük, akkor a kollégáim is szívesen vették és próbáltak, hát előremutatóan is adtak tanácsokat, hogy milyen jó lenne, például érzékelővel, ha ellátnánk, de hát azért ezek a dolgok, hogyha valaki benne van, akkor tudja, hogy nem olyan egyszerű. Mi megelégettünk azzal, hogy meghatározott útvonalat járjon be, vagy kézzel tudjuk irányítani. Bárki megtanulhatja egyébként ezt a modellvezérlést? Igen, van-e a pályázatunknak egy honlapja, amin elhelyeztünk minden anyagot, amit sikerült, a foglalkozások anyaga is rajta van, amilyen programokat írtunk, azok is rajta találhatók, maga az áramkör is, amit meg kell építeni. Tehát minden szükséges eszközt megtalálható és információ ezen a honlapon. Lehetséges esetleg, hogy versenyeken is elindulnak hasonló témában? Mint ilyen modelles verseny? Igen. Hát nem hiszem, hogy ez a program erre alkalmas, tehát nem az irányítás volt, mert a gyári vezérlővel biztos, hogy kényelmesebben lehet irányítani, tehát inkább itt a kreativitáson és a programíráson volt a hangsúly. Van azért, fiúk, valamilyen határ, hogy milyen programokat lehet erre az autóra írni? Tehát nem tudom azt, hogy fejem pörögjön, gondolom, azt nem lehetne megoldani, de milyen programokat lehet erre írni? Mit tud csinálni egy autó azzal, hogy ti programokat írtok? Hát, amit a processzor elbír, azt meg lehet írni, de egyébként meg igazából előre-hátra kanyarodás, tehát tulajdonképpen ezeknek a kombinációjában lehet összetenni programokat és érdekes formákat lehet vele leírni. Főleg ilyenekben gyakoroltunk, például Y-parkolást csináltunk meg vele, mondjuk, hogy 8-as alakot írjon le, vagy párhuzamos parkolás, és hát ilyeneket sikerült ráírnunk, és tulajdonképpen ez lett volna a cél. Azért én még emlékszem rá, hogy milyen volt a távirányítós autóval játszani gyerekkoromban. Ez mennyivel más élmény, mint amikor egy távirányítóval irányítjátok az autót? Ez ad valamilyen plusz érzést, hogy telefonon keresztül lehet irányítani? Mivel hogy a telefonképernyője jóval kisebb, mint az alapvető távirányító, így kényelem szempontjából nem biztos, hogy a legkényelmesebb módja a vezérlésnek. Ez inkább a programozás szempontjából és a felépítés szempontjából érdekes. Van egyébként ezzel valami célotok? Tehát úgy érzitek, hogy fogjátok tudni kamatoztatni ezt a tudást? Én igen, később majd ebben szeretnék elhelyezkedni. Egészen pontosan? Hát elektronikával, villamosmérnök, kikaron. Tanár úr, ez azért elég jó hallani, nem? Hogy így valakit elindítani a pályára, és hogy tényleg ennyire érdekli a fiatalokat. Igen, a Berzében elég sokan érdeklődnek a műszaki pályák iránt, és van is egy bázis, és elmondhatjuk, hogy jól szerepelnek a diákjaink, nem csak felveszik őket, hanem meg is állják a helyüket az egyetemeken. És úgy gondoltam, hogy
elsősorban elméleti képzése a profilja a gimnáziumunknak, de egy ilyen különleges lehetőséggel bele lehet tekinteni a technikai dolgokba is, és egy kicsit motiválni őket ebbe az irányba. Van egyébként még olyan pályázat, amit figyelget tanár úr, vagy bízik benne, hogy ki fogják írni? Hát van, ennek is van folytatása. Úgy gondoltam, hogy ha sikeresen lezáródik ez az egész folyamat, mert sajnos nem csak ebből áll a foglalkozásokból, meg a programírásban, hanem van egy elég sok adminisztratív háttere, és ha sikeresen mindent lezártunk, akkor úgy gondolom, hogy majd esetleg lehet egy következőt. Fiúk, hogyha a tanár úr ismét valami remek pályázaton úgy gondolja, hogy elindul, illetve elindítja az iskolát, akkor fogtok hozzá csatlakozni? Én biztosan. Amennyiben lehet, mindenképpen. Remek, én úgy gondolom, hogy ez fantasztikus lehetőség, és tényleg nagyon jó dolgokat tanulnak meg ezáltal a diákok, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek ide a stúdióba. További sok sikert kívánok! Mi is köszönjük. Köszönjük.